Kedves Mikulás, szia! Mi vagyunk a Noár. Nem tudom a csapatunkról, te hallottál-e már? Mi vagyunk, kiknek fontos a közügyekért kiállni, és ha jól hallottam, tőled lehet bátran bármit kívánni. Tudom, sok a dolgod, nem akarlak hosszan zavarni, csak karácsonykor nálunk pár százan fognak megfagyni. Sok gyereket lepsz meg, kinek hajléka van, de nálunk bűnözőnek számít a hajléktalan. Ezért egy igen fontos dolgot kell itt helyre tennem. A bűnt lehet büntetni, élethelyzetet nem. Most mondd tényleg, ki akar direkt hajléktalan lenni? A kérdés lenni vagy nem lenni, vagy tenni vagy nem tenni. Egy tesz-vesz ország tetején ül a közöny angyala, vörös már a freskó, kongavésznek harangja. Apropó, az angyalokhoz van valami kontaktod? Vagy a főnök számát e-mailben csak ha esetleg átdobod? Kíváncsi vagyok, hogy is van a fele baráti rész, mert mégis egy keresztény államban élek és ez kész, de várjál, akkor itt valamit nagyon durván benéznek, mert szegény és rászoruló emberek kikekekéznek. És képzeld, az abszurditást lehet hova fokozni. Ezzel az emberi méltóságukat akarják megóvni. Mikulás, méltóságot lehet kérni tőled? Mert méltósággal jövőképet ember könnyen szőhet. Ember embernek miért legyen a farkasa? Ha egy család kerül az utcára, kinek dagad a mellkasa? És nagy fehér szakállad nem lesz, aki rángassa, mert egy anya és apa küzd azért, hogy a gyerekét láthassa. Ugye a cipőbe empátiát fogsz rakni, és remélem látod, hogy 10 000-eknek nincs hol lakni. 10 000 férőhelyre 50 000-en várnak. Szerinted kinyílhatna a kapuja a várnak? Ja nem, oda most más megy. Mikulás, ott lakhat más, ha nem gár, csak akkor legyen alapjog a lakhatás. Lehet, úgy izgulok, mint mikor gyerekként rád vártam. Jaj, és kapjon lakhatási bérosztályt az állam. Ne tegyenek utcára senkit elhelyezés nélkül, hisz te tudod legjobban, a jó tett könnyen térül. És legyen hajléktalan ember, ne hajléktalan. Az utóbbi melléknév, de az embernek árnyéka van. És azoknak, kiknek dönteni van esélye, az emberség ügye legyen, és nem múló szeszélye. Ezért léci, hogyha számít neked az ember élet, kérlek mindenkinek hozz egy pici emberséget. Olyan jó meleg szobában gurulni a beiglitől, hozol nevet, mert van, aki csak gúnyt kap, de nevet senkitől. Egy szám mögött egy sors nézne tűzhelyben égő tűzifát. Gondold erre az, ki problémákat szűnni lát. Ki szerint, ha az utcáról eltűnik a hontalan, akkor nő a szavazótábora simán és gondtalan. Kinek szemében jó pár állampolgár szálka volt, mert ebben a küzdelemben sajnos a szavazata zsold. Ki elfelejti, hogy emberek lelkében dallam szólt, és döntésével tüzet szít, s nem tüzet olt. Hozz felismerést, mert látod, nincs hol lakni, és segítséget a témában a civilek tudnak adni. Tudod mit, Mikulás? Én nem is kérek tőled más, csak tölts meg 400 üres önkormányzati lakást. Nem kérem, hogy add pénzt, azt majd ad az állam, hogyha rájön, hogy van kinek nem foci kell, hanem áram. Benne van az alkotmányban, tilos hajléktalannak lenni. Be tudsz a dió mellé egy új alkotmányt tenni. És kérlek, kinek ráhatása van erre a témára, kapjon egy sima vouchert egy városi sétára. Van, akinek pofon, és nem segítő kar jutott. Van, kivel durvábbak voltak kicsit a krampuszok, akik egy életen át befelé nyelték a könnyeket, és felszólításokat olvastak inkább, mint könyveket. Alkoholisták, betegek, drogosok vagy váltak, és 8 óra munkahelyet tőlük 24-et vártak. Ezek mind mi vagyunk, nem kell hontalannak lenned, ezért nem egy csövesért, egy emberért kell tenned. Mikulás, őszintén, mondd, te mégis mit tennél? Tudom, lehetetlen, de hogyha ilyen helyzetbe kerülnél, ne félj, csak egy játék. Mit innál? Mit tennél? És reggel, mikor húszad magaddal, 5-kor fölkeltél, mikor havi 30 000 forintból kellene megélned, vagy nem tudod, télen a reggelt vajon megéled? Erős maradnál, ha melletted a párod fagyna halálra, és egy idő múlva nem emlékszel senki kedves szavára. Nem élsz, csak túlélsz, egyik napról a másikra. A semmi ágán ülő szíved, hú, de terelnéd másikra. De nincs tiszta ruhád, és a szemed már sírna. Ugye milyen rossz, amikor sorsodat valaki más írja. Ezért mikor karácsonykor mondják az áldást, te és Jézuska rakjatok a fa alá rálátást. Vagy dechat után te pihensz, ja bocs, nem tudtam. Lehet, hogy így is a kívánságokat kicsit túltoltam. Csak tudod, nem az a kérdés, hogy nekik mindent szabad-e, hanem ha nem teszünk semmit, a szív szakad-e, mert közös ügy ez. És a lelkünk akkor tiszta, ha a tükörbe belenézünk, ránk egy ember néz vissza. Azért mondom, csükkeli. Elszórakozzál te? Megüttetted.